Idén a megyei rendőrfőkapitányság és a megyei baleset megelőzési bizottság szervezte meg a kerékpáros iskolakupa országos döntőjét május 7-e és május 9-e között Nyíregyházán. A mindent eldöntő megmérettetésen a versenyzők először Kressz elméleti, majd kerékpáros ügyességi feladatokban mérték össze tudásukat. A háromnapos rendezvény több helyszínen zajlik. Szerdán a jégpályánál és a jégpályától indulva is tartottak gyakorlati feladatokat. A kerékpáros versenyző követ egy járőrgépkocsi, és élő forgalmi szituációban egy headseten keresztül kapja az utasításokat a pályavonalára vonatkozóan, hogy merre kell kanyarodnia, egyenesen, jobbra fordulnia. Ezt a járőrautó belhelyezett menetrögzítő készülék rögzíti, mely utána kimentésre kerül, ha befejezte a versenyző a pályát, és vizsgabiztosok értékelik ki a felvétel alapján, hogy mi volt szabályos, mi volt hiba. Az eseményen a megyei fordulókon legjobb eredményt elérő 40 általános iskolai felső tagozatos tanuló vesz részt. Műszaki hibát, baleset, valami leesik, ez headset kiesik, kezet fogjuk. Minden egyes kézfeltartást szabályosra kell végrehajtani, mert ez ugyanúgy hibának számít. A verseny célja a fiatalok közlekedés biztonságának fokozása és közlekedési ismereteik bővítése. Hajdú-Bihar megyéből jöttem. Már nem először vagyok ezen a versenyen, otthon nagyon sokat gyakoroltunk teszteken, meg állítottunk fel pályát, amit tudunk gyakorolni, meg mentünk ki a forgalomba is gyakorolni. Az országos döntőn megyénket a Nyírcsaholyi Általános Iskola tanulói képviselték. A verseny eredményhirdetése május 9-én lesz a Nyíregyházi Egyetemen.